amikor rezsicsekket fizetünk, akkor nem szoktunk talán elgondolkozni azon, hogy az összeg az két tényezőből áll össze. Az egyik lényeges dolog, hogy mennyi energiát fogyasztunk el, a másik pedig, hogy mennyibe kerül az egységnyi energia. Ha mindenki az egységnyi energiának a költségét, az árát igyekszik csökkenteni, de valójában az elfogyasztott mennyiséggel kellene foglalkoznunk, hiszen ez egy független, hosszú távon stabil életet tesz lehetővé. Ha csak az ára változik, az mehet befelé és mehet felfelé is, és ugyanúgy ki leszünk szolgáltatva ezeknek, mint ma. Alapítványunk azért van, az a küldetésünk, hogy az elővédel, tehát az elfogyasztott energia mennyiségével foglalkozzunk, hogyan lehet ezt csökkenteni, hogyan lehet természetes anyagok felhasználásával, környezettudatosan, olyan módon építkezni, olyan módon élni, hogy ez a csekk, ez kevés legyen.